Tárkonyos csirkeragú levest készítek. Szükségünk lesz egy vöröshagymára, fölkockázott csirkemelre, a csirke mellett fehéredésig pirítjuk. Majd hozzáadjuk a fokhagymát, ezek után a zöldségeket, és tovább pirítjuk egy kicsit. Hozzátesszük a babérlevelet, házi vegetát, borsot. Majd 2 darab leveskockát. Egy csokor petrezselymet, és 30 percig fedő alatt főzzük. Ezek után hozzáadjuk a gombát, és hozzátesszük a borsót is. Majd további 15-20 percig főzzük, fedő nélkül. Készítünk habarest, liszt és tejszín keveréke. Egy teáskanál mustár, és teszünk hozzá szójaszószt. Majd beleöntjük a habarásunkat. Fölforraljuk, és ezek után egy evőkanál tárkony. Ha tetszett a videó, kérlek lájkold, és ha még nem tetted, iratkozz fel.